Nekem egy közeli családtagom került be 4 évre az intézményben. Szörnyű élmény volt ez a 4 év, egyáltalán azok a találkozások, amikor látogatásra lehetett menni, az egy tragikus érzés volt. Első időben még a pad másik oldalán ültek a fogvatartott, másik oldalon a látogató, szemben egymással. Találkozáskor még először az elkezdeteknél egy ölelés, egy puszi lehetett, de az nagyon gyorsan megszűnt, úgyhogy utána már nem lehetett se ölelés, se készfogás, semmi. Sőt, mi több, pár hónap múlva, akkor már egy válaszfalat raktak a két ember közé, a fogvatartott és a látogató közé, ilyen plexit fal, ami ki volt fúrva bizonyos helyeken, tehát hogy a beszéd esetleg jól átmenjen, de az valami tragikus volt. Ott az emberek egymás mellett ülve, mit tudom én, 80 centi távolságra, egymás beszédjét, egy zűrzavart lehetett érezni, betegen jöttem ki onnét akkor, mert nem is hallok annyira jól, és még ezek a zavaró dolgok, ez szörnyű volt. Pedig úgy érzem, hogy a hozzátartozónak is, a fogvatartottnak is nagyon nagy szükség van a simogatásra, egy puszira, a kontaktusra. Bocsánat. Azok az emberek, azok a hozzátartozók, akik esetleg nem olyan agilisak, mint ahogy én, hogy mit tud tenni egy hozzátartozó a fogvatartottért, mert én, ha kitettek az ajtón, bementem az ablakon, tehát mindenképpen próbáltam a célomhoz utat találni. Miután a hallásommal probléma van, akkor így tudtam egy igazolást kérni a fülorvos gégésztől, és akkor én már hál' Istennek jobb helyzetbe kerültem, hogy nem volt párpad olyan, ahol nem volt plexi, és akkor odaülhettünk. Ölelés semmi, mert egyszer akartam egy ölelést, és majdnem úgy szedett le az őr. Szóval nagyon nehéz volt ez a jó pár év, amit ezzel kellett tölteni, hogy látogatni, de a lelkem az mindig azt kívánta, hogy muszáj hozzá menni, neki kell, hogy legyen támasz. Ez egy pokol volt. Ezt nem kívánom soha senkinek, hogy megérje. Az, hogy 4 évre elzárva a szeretteinktől, és az a sok esetben semmi empátiával nem rendelkező emberek, akik ott vigyáztak a rendre, a fegyelemre. Tehát némely emberek empatikusak voltak, de némely ember olyan, aki azt hiszi, hogy ő valaminek a csúcsán van most, és azzal vissza is élhet. Hogy ne úgy bánjon emberekkel, ahogy megérdemlik. Mert az a fogvatartott, az megkapja a büntetését, amit tett, de a hozzátartozó azt nem kellene büntetni. Csak arra tudok gondolni, hogy a hozzátartozó, ha nem támogatja őt, és nem megy hozzá minden alkalomkor, amikor lehetséges, hogy a család mellette álljon, ő érezze. És ezt talán az intézménynek is jobban figyelembe kellene venni, hogy a családdal a kapcsolatot tartsa, mert ha kikerül onnét, akkor a mencsvár csak a család. Első pillanattól kezdve támogattam abban, hogy ha kikerül, akkor hozzám jön, tehát ezt tudomására is adtam az intézményben több helyen, ahol szóba került, hogy igen, hozzám jöhet, és otthonra talál, és minden rendben lesz. Azt elviselni egy családtagnak, hogy a hozzátartozója 4 évig távol van tőle, és ennyire kimért legyenek ezek a találkozások, ezt nagyon-nagyon nehezen lehet megérni. Ez egy nem is tudom kifejezni, talán a szörnyű dolog mellett még számomra is olyan tragédia volt, hogy nem érezheti a hozzátartozóm azt, hogy én szerettem, és mellette vagyok, és
ha kell, kikerül, törődök vele, és segítem, támogatom. Azért vállaltam, hogy hát ha más embereknek ezzel tudok segíteni, hogy változnak bizonyos körülmények. Ha más emberek is érezik ugyanezt a szituációt, vagy érezték, már pedig biztos, hogy érzik, mert mindenkinek a hozzátartozója nagyon fontos, csak nem mindenki mer érte valamit is tenni.